Térelemek távolsága és szöge. Térbeli alakzatok. Felszín és térfogatszámítás. Feltemben definiálom térelemek illeszkedését, párhuzamosságát, szögét, valamint távolságát, a poliédert, a hengerszerű testeket, valamint a kúpszerű testeket. Beszélek a felszínszámításról, valamint a térfogatszámításról, és a végén az alkalmazásokról. A pont, egyenes, sík, összefoglaló nevet térelemek, ezek alapfogalmak, ezeket nem definiáljuk. Egy egyenest egy pontja két félegyenesre, a síkot egy egyenesre két félsíkra, a teret egy síkja két féltérre bontja. Két egyenes metsző, ha pontosan egy közös pontjuk van. Két egyenes párhuzamos, ha egy síkban vannak, és nincs közös pontjuk. Két egyenes kitérő, ha nincsenek egy síkban, ilyen az I, illetve a I egyenes, ezt az ábrának megfelelően jelöljük. Két sík metsző, ha pontosan egy közös egyenesük van, ez látható az ábrán, S1 metszet S2 egyenlő E-vel. Két sík párhuzamos, ha nincs közös pontjuk, az ábrán az S1 vesszősík párhuzamos az S2 vesszősíkkal. Egy egyenes párhuzamos egy síkkal, ha nincs közös pontjuk, az egyenes metszi a síkot, ha pontosan egy közös pontjuk van. Két metsző egyenes négy szöget alkot, melyek közül a két szem közti egyenlő. Ha a két egyenes nem merőleges egymásra, akkor a két különböző szög közül a kisebbik lesz a két egyenes hajlásszöge, ha a két egyenes merőleges egymásra, akkor a hajlásszögük 90 fok. Tehát két metsző egyenes hajlásszöge kisebb vagy egyenlő, mint 90 fok és nagyobb, mint 0 fok. Két egyenes hajlásszöge akkor 0 fok, ha a két egyenes egybeesik. Két kitérő egyenes hajlásszögén azt a szöget értjük, amelyet egy adott ponton átmenő, az egyenesekkel párhuzamos egyenesek bezárnak egymással. Itt a két kitérő egyenes E és F, a velük párhuzamos egyenesek E vessző és F vessző, az adott pont pedig a P pont. És az E vessző, valamint az F vessző által bezárt szög, ez az alfa szög, ami az E és F kitérő egyenesek hajlásszögével egyenlő. Egyenes és sík hajlásszöge. Definíció szerint egy E egyenes merőleges egy S síkra, ha az S minden egyenesére merőleges. Be lehet bizonyítani, hogy egy egyenes pontosan akkor merőleges egy sík két metsző egyenesére, amikor a sík minden egyenesére merőleges. Ebből következik, hogy egy egyenes akkor és csak akkor merőleges egy S síkra, ha annak két metsző egyenesére merőleges. Ha az F egyenes metszi az S síkot, de nem merőleges rá, akkor az F egyenes és az S sík hajlásszöge az a szög, amelyet az F egyenes bezár a síkra eső merőleges vetületével, az ábrán az F vessző egyenessel. Az S1 és S2 metszősíkok hajlásszögét úgy kapjuk, hogy a meccésvonaluk valamely P pontjában merőlegest állítunk a meccésvonalra mindkét síkban, és tekintjük ezen merőleges egyenesek által bezárt szöget. Itt jelen esetben az alfa szöget. Térelemek távolsága. Két pont távolsága az őket összekötő szakasz hossza. Egyenes és rá nem illeszkedő pont távolsága. A pontból az egyenesre bocsátott merőleges szakasz hossza, itt jelen esetben a PT szakasz hossza. Két párhuzamos egyenes távolsága. Az egyik egyenes, itt jelen esetben az F egyenes, valamely pontjának, itt a Q pontnak, a G egyenestől való távolsága, ami jelen esetben itt a QR szakasz. Sík és rá nem illeszkedő pont távolsága. A pontból a síkra bocsátott merőleges szakasz hossza. Ez ebben az esetben a PP vessző távolság. Két párhuzamos sík távolsága pedig az egyik sík valamely pontjának a másik síktól való távolsága. Bebizonyítható, hogy két kitérő egyenes esetén pontosan egy olyan szakasz létezik, amelynek végpontjai a két egyenesen vannak, és amely mindkét egyenesen merőleges. Ezt a szakaszt nevezzük a két egyenes normál transzverzálisának, ez itt az ábrán a PP vessző szakasz. Két kitérő egyenes távolságán a normál transzverzális szakasz hosszát értjük. Véges sok sokszöglappal határolt térrész, mely nem tartalmaz teljes egyenest, a poliéder. A sokszöglapok alkotják a poliéder felületét. A poliéder csúcsait összekötő szakaszok vagy élek, vagy átlók. Ha az átló valamelyik lapra illeszkedik, az a lapátló, a többi a testátló. Poliéder például az ABCD tetraéder, melyet 4 darab háromszög határol, vagy a téglatest,
amit itt az ábrán is látunk, A, B, C, D, E, F, G, H csúcsokkal, melyet 6 darab téglalap határol, vagy ez a négyszög alapú gúla, amelynek csúcsai A, B, C, D, E, alaplapja egy négyszög, oldallapjai pedig háromszögek. Lapátló például a téglatestnél az EG átló, testátló pedig például az FD átló. Egy poliédert konvexnek nevezünk, ha bármely két pontját összekötő szakasz minden pontja a poliéderhez tartozik. A konvex poliéderekre igaz az Euler-féle poliédertétel, mely szerint a csúcsok és lapok számának összege 2-vel nagyobb az élek számánál. A konvex poliéderek közül azokat nevezik szabályosnak, melyeket egybevágó szabályos sokszögek határolnak, továbbá az élszögeik és a lapszögeik egyenlők. Az Euler-féle poliédertétel segítségével igazolható, hogy legfeljebb 5 szabályos poliéder létezik. Ezek a szabályos tetraéder, a kocka, az oktaéder, melyet 8 szabályos háromszög határol, a dodekaéder, melyet 12 szabályos ötszög határol, illetve az ikozaéder, melyet 20 darab szabályos háromszög határol. Speciális poliéderek. Ha egy sokszöglapot egy a sokszög síkjával nem párhuzamos vektorral eltolunk, akkor a sokszög az eltolás során egy testet ír le, melyet hasábnak nevezünk. Az ábrán látható ABCDEF hasáb az ABC háromszög A vektorú eltolásával keletkezett. Az eredeti sokszög a hasáb alaplapja, az eltolás után kapott sokszög a hasáb fedőlapja. Ezen két lapon kívül a hasábot az oldallapok határolják, melyek parallelogrammák. Az alaplap síkjának, illetve a fedőlap síkjának távolsága a hasáb magassága. Az alapsokszög kerületének valamely pontját a képével összekötő szakasz a hasáb alkotója. Ha az eltolás vektora merőleges az alaplap síkjára, akkor egyenes hasábról beszélünk, különben feldehasábról. Ha az alaplap parallelogramma, akkor paralelpipedont kapunk. Ha az alaplap téglalap és a hasáb egyenes, akkor téglatestet, és ha az alaplap négyzet, valamint a hasáb egyenes, akkor négyzetes oszlopot. Ha egy sokszöglap kerületének minden pontját összekötjük egy olyan ponttal, mely nincs a sokszöglap síkjában, akkor az így kapott test neve gúla. Pontot a gúla csúcsának nevezzük. Az adott sokszög oldalszáma szerint beszélhetünk n oldalú gúláról, vagy n-szög alapú gúláról. Az adott sokszög a gúla alapja, a sokszög oldalai a gúla alapélei, a sokszög csúcsát az adott ponttal összekötő szakaszokat a gúla oldaléleinek nevezzük. Azokat a háromszögeket, amelyeket egy alapél és két szomszédos oldalél határol, a gúla oldallapjainak nevezzük. A felvett pont és a sokszög síkjának távolsága a gúla magassága. Ha a gúla alaplapja szabályos sokszög, és az adott pont az alapsokszög középpontjában emelt merőlegesen van, akkor a gúlát szabályos n-oldalú gúlának nevezzük. A hasábokhoz, illetve a gúlákhoz hasonlóan képezhetjük a hengereket, illetve a kúpokat. Ha egy körlapot a síkjával nem párhuzamos vektorral eltolunk, akkor a körlap az eltolás során egy testet ír le, ezt a testet hengernek nevezzük. Az eredeti körlap a henger alapköre, a képként kapott körlap pedig a fedőkör. A két körlap síkjának távolsága a henger magassága, az alapkör kerületének valamely pontját, a fedőkör kerületén levő képpontjával összekötő szakaszt a henger alkotójának nevezzük. Ha az alkotó merőleges az alaplap síkjára, akkor egyenes hengerről beszélünk, különben ferdehengerről. Az egyenes hengert másképpen forgáshengernek is nevezzük. Ha egy körlap kerületének minden pontját összekötjük egy a körlap síkján kívül levő ponttal, akkor kúpot kapunk. A kört a kúp alapkörének, a pontot a kúp csúcsának nevezzük. Ennek a csúcsnak az alapkör síkjától való távolságát a kúp magasságának nevezzük. A csúcsot a kör kerületével összekötő szakaszokat a kúp alkotóinak nevezzük. Ha ezek az alkotók egyenlőek, akkor egyenes kúpról vagy forgáskúpról beszélünk. A kör középpontját a csúccsal összekötő szakasz a kúp tengelye. A testek felszíne. A poliéderek felszíne a határoló sokszöglapok területének összegével egyenlő. A forgáshenger, illetve a forgáskúp felszíne. Ha egy forgáshenger
palástját kiterítjük, akkor egy téglalapot kapunk, amelynek egyik oldala megegyezik a forgáshenger magasságával, a másik pedig az alapkör kerületével, így a forgáshenger felszíne az alap, illetve a fedőkör területének összege, ami 2r négyzetpi, plusz a palást területe, ami 2r pi szeren. Ha egy forgáskúp palástját kiterítjük, akkor egy körcikket kapunk, melynek sugara a kúp alkotója, az ív hossza pedig megegyezik az alapkör kerületével, azaz 2r pi-vel. Így a forgáskúp felszíne az alapkör területe, azaz r négyzetpi, plusz a palást területe, ami r pi. Ha egy kúpot elmetszünk egy az alaplapjával párhuzamos síkkal, akkor kapunk egy kisebb kúpot és egy csonkakúpot, ami a két párhuzamos sík közé eső rész. A csonkakúp kiterített palástja egy körgyűrű cikk, a felszíne pedig pi-szer r négyzet plusz r vessző négyzet plusz a vesszőször r plusz r vessző, ahol r vessző a fedőlapnak a sugara, az a vessző a csonkakúp alkotója, kis r pedig az alaplap sugara. Térfogatszámítás. A poliéderek térfogatával kapcsolatosan elfogadjuk az alábbiakat. Minden poliédernek van térfogata, és az pozitív szám. Emellett megállapodunk a következőkben. Az egységnyi oldalélű kocka térfogata 1 térfogategység, az egybevágó poliéderek térfogata egyenlő. Ha egy poliédert egy síkkal két poliéderre vágunk, akkor a két rész térfogatának összege megegyezik az eredeti poliéder térfogatával. Ebből kiindulva teljes indukcióval bizonyítható, hogy ez véges sok darabra is igaz. Most megnézzük, hogyan építhető fel a testek térfogatának kiszámítása. A téglatest térfogata. Most megmutatjuk, ha két téglatest egy-egy oldallapja egybevágó, akkor térfogataik aránya egyenlő az egybevágó oldallapokra merőleges éleik arányával, vagyis V1 per V2 egyenlő C1 per C2, ahol C1 és C2 az AB oldalú egybevágó téglalapokra merőleges élek. Daraboljuk föl a V1 térfogatú kocka C1 élét N egyenlő részre, így egy rész hossza C1 per N. Ezután mérjük föl ezeket a C1 per N hosszúságú szakaszokat egymás után a kettes kocka C2 élére. Majd mindkét kocka esetén az osztópontokon keresztül húzzunk párhuzamos síkokat az egybevágó oldallappal, vagyis az AB oldalú téglappal. Így mindkét kockánál létrejönnek V1 per N térfogatú téglatestek. Tegyük fel, hogy a C2 élre k-szor fölmérve a C1 per N-et, akkor az így kapott szakasz az kisebb egyenlő, mint C2, de k plusz egyszer fölmérve az már túlnyúlik a C2 szakaszon. Ekkor felírhatjuk a következő egyenlőtlenség rendszert. K-szor C1 per N az kisebb egyenlő, mint C2, ami kisebb, mint k plusz egyszer C1 per N. Osszuk el mindkét oldalt C1-jel, így azt kapjuk, hogy k per N kisebb vagy egyenlő, mint C2 per C1, ami kisebb, mint k per N plusz 1 per N. Mivel létrehoztuk a V1 per N térfogatú kis téglatesteket, amire teljesül, hogy belőlük k darabot véve kisebb egyenlő, mint a V2 a kapott térfogat, és k plusz 1-et véve nagyobb, mint a V2. Azaz k-szor V1 per N az kisebb vagy egyenlő, mint V2, ami kisebb, mint k plusz 1-szer V1 per N, megint leosztva, csak itt V1-jel kapjuk azt, hogy k per N az kisebb vagy egyenlő, mint V2 per V1, ami kisebb, mint k per N plusz 1 per N. Mivel a C2 per C1 és a V2 per V1 nagyobb vagy egyenlő, mint k per N, de kisebb, mint k per N plusz 1 per N, ezért a köztük levő különbség abszolút értéke az nagyobb vagy egyenlő, mint 0, és kisebb, mint 1 per N. Mivel ha az n tart a végtelenbe, akkor az 1 per N az tart nullához, azaz a C2 per C1 mínusz V2 per V1 különbség abszolút értéke tetszőlegesen kicsivé tehető. Ezért ez csak úgy állhat fenn, hogyha C2 per C1 egyenlő a V2 per V1-jel. És ezt kellett bizonyítani. Ebből kiindulva most már bebizonyíthatjuk, hogyha egy téglatest egy csúcsból kiinduló élei A, B és C hosszúságúak, akkor a téglatest térfogata egyenlő A-szor B-szer C. Ugyanis ha az előző tételt alkalmazzuk háromszor egymás után, az egység élő kockából előállíthatjuk
az egység négyzet alapú C magasságú téglatestet, amelynek térfogata C lesz az előző tétel értelmében, abból az A1, illetve C oldalélekkel rendelkező téglatestet, amelynek térfogata V1 A-szor C lesz, majd pedig végül az ABC élő téglatestet, amelynek térfogata V1 A-szor B-szer C. Ezzel a tételt bizonyítottuk. A téglatest térfogatából kiindulva bizonyíthatjuk, hogy a parallelepipedon térfogata az egyenlő az alapterületének és a hozzátartozó magasságának a szorzatával, azaz V egyenlő T-szer M. Ezután bizonyítjuk a háromszög alapú hasábra, hogy annak a térfogatát is megkapjuk úgy, hogy az alapterületét, az a háromszög területét megszorozzuk a hozzátartozó magasságával. A bizonyítás során azt használjuk ki, hogy a háromszög alapú hasábból könnyen előállíthatunk parallelepipedont úgy, hogy a háromszög alapú hasábot tükrözzük az egyik oldallapjának, ami parallelogramma, a középpontjára. A háromszög alapú hasáb térfogatának felhasználásával pedig kaphatjuk, hogy a hasáb térfogata V egyenlő alapterületszer magasság, aminek bizonyítását visszavezetjük a háromszög alapú hasáb térfogatára, úgy, hogy a hasábot célszerűen feldaraboljuk háromszög alapú hasábokra. A gúla térfogata az alapterületszer magasság per 3. Ennek bizonyításához felhasználjuk azt, hogy ha egy gúlát elmetszünk egy az alaplap síkjával párhuzamos síkkal, akkor egy kis gúla és egy csonka gúla keletkezik. Ezek után feldaraboljuk a gúla magasságát n egyenlő részre, majd az osztópontokon keresztül az alaplappal párhuzamos síkokat húzunk, és ezzel feldaraboljuk a gúlát csonka gúlákra, valamint egy kisebb gúlára. És az így keletkező részeket közelítjük beírt és köré írt hasábokkal, majd a határérték számítás elméletét felhasználva kapjuk a gúla térfogatát. A henger térfogata V egyenlő R négyzet pi szer M, a kúp térfogata pedig V egyenlő R négyzet pi szer M per 3, ahol R a henger, illetve a kúp alapkörének sugara, M pedig a henger, illetve a kúp magassága. Mindkettő test térfogatát a kétoldali közelítés módszerével bizonyítjuk, a hengert belülről és kívülről közelítjük hasábokkal, a kúpot pedig gúlákkal. A csonka gúla térfogatát a gúla térfogatából vezethetjük le, V egyenlő M per 3-szor nagy T plusz kis T plusz gyök alatt nagy T szer kis T, ahol M a csonka gúla magassága, nagy T és kis T a csonka gúla alap, illetve fedőlapjának területe. A csonka kúp térfogatát a kúp térfogatából vezethetjük le, V az egyenlő M per 3-szor pi szer nagy R négyzet plusz kis R négyzet plusz nagy R szer kis R, ahol M a csonka kúp magassága, nagy R, illetve kis R a csonka kúp alap, illetve fedőkörének sugara. A gömbfelület adott ponttól adott R távolságra levő pontok halmaza. A gömb felszínét 4 nagy R négyzet pi alakban adhatjuk meg, ahol nagy R a gömb sugara, a térfogatát pedig 4 nagy R köb pi per 3 alakban. Mindkettőt levezethetjük integrál számítással. Alkalmazások. A felszínes térfogatszámítást alkalmazhatjuk a hétköznapi életben az építészetben, térfogatszámítást a fizikában a sűrűség kiszámításánál, valamint a valószínűség számításban a geometriai valószínűség kiszámításánál. A szög- és távolságszámítást a térképészetben és a földmérésben használják. Ezzel a feleletemet befejeztem.